Sziasztok! Üdvözöllek titeket a mai epizódban. Két különböző ESD elektrostatikus kisülés elleni kesztyűt fogunk összehasonlítani. Egy újbegymártott és egy tenyérmártott kesztyűt mutatunk be. Maradjatok velünk! Kezdjük az első kesztyűvel, ami egy újbegymártott ESD kesztyű. Ez a kesztyű különösen alkalmas finom szerelési munkákhoz, ahol az elektrostatikus védelem elengedhetetlen. Az újbegy PU mártott, ami kiváló tapadást biztosít, ugyanakkor megőrzi az újbegyek érzékenységét és mozgékonyságát. Az ESD védelem megakadályozza, hogy elektrostatikus kisülés károsítsa az érzékeny elektronikai alkatrészeket. Ahogy látjátok, az újbegyek rugalmassága kiváló, így apró precíziós munkákhoz is ideális választás. A második kesztyű egy tenyérmártott ESD kesztyű. Ez a kesztyű a teljes tenyérfelületén PU bevonattal rendelkezik, ami extra védelmet és tapadást nyújt. A tenyérmártott kialakításnak köszönhetően ez a kesztyű kiváló választás nehezebb szerelési munkákhoz, ahol az egész tenyér védelme és tapadása fontos. Természetesen ez a kesztyű is biztosítja az ESD védelmet, így a munka során nem kell aggódni az elektrostatikus kisülések miatt. Ez a kesztyű remek választás, ha nagyobb felületi tapadásra van szükség, miközben megőrzi a kényelmet és a rugalmasságot. Összefoglalva, ha finom szerelési munkákhoz keresel kesztyűt, ahol az újbegyek érzékenysége fontos, akkor az újbegymártott ESD kesztyű lehet a megfelelő választás. Ha pedig a nagyobb felületű tapadásra és védelemre van szükséged, akkor a tenyérmártott ESD kesztyűt ajánljuk. Mindkét kesztyű kiválóan alkalmas elektrostatikus védelemre, így biztosítják, hogy az érzékeny elektronikai alkatrészek biztonságban maradjanak. Köszönjük, hogy velünk tartottatok, ha tetszett a videó, lájkoljatok minket, iratkozzatok fel, sziasztok!